Minden morgó nagy apja. Igen. 잘 나오네. 오, 야. 와, 아니 쏨뱅이를 몇 마리 잡은 거예요? 와. 이게 쏨뱅이가 한 번 잡히면은 만나자면 100마리도 나와요. 진짜로? 진짜 식성이 좋아가지고 지금이라면은 모여있나 보다. 그냥 모여있어요. 지금도 쏨뱅이 처음이에요. Asia morgóhal. Nem látom morgóhal. Montréban biztos lesz, ugye, miket láttuk a tengeri angolnál, meg a napos alatt. Meg az annak az olyan sok volt is. Kérdezzétek, mire jött ilyen tengeri félre? Jöjj! Jöggi? Jöjj! Aha. Fish. Fishy. Én a mennyiségre beesem, megyünk a piacra árulni. 이 쏨뱅이가 나오면 저렇게 나와요. Kuulomaa. Hú, ez benyerte. Renato che cominci a salutare.